Sok év kutatómunka után magyarok tökéletesítették azt a különleges alkatrészt, ami gyökeresen megváltoztatja a fuvola használatát. Hosszú évek közös munkája és számtalan tesztelés után kifejlesztették azt a speciális hangolódugót, aminek segítségével szebb lesz a fuvola hangja, és könnyebben meg is lehet szólaltatni. És ez nem csak a művészeknek, a tanulóknak is hatalmas segítség lehet. De hogy ez pontosan mit jelent és hogyan néz ki, azt most önöknek is megmutatjuk. Egy egyenes felület helyett egy kupos felületű hangoló felületet alakítottunk ki. Több évnyi kutatómunka után egy magyar csapat hatalmas áttörést ért el, ezzel pedig egy teljesen új korszakot nyitottak meg a zenei világban. Még mielőtt elárulják, hogy pontosan milyen fejlesztést végeztek a fúvós hangszeren, és hogy miért van olyan óriási jelentősége, utazzunk vissza az időben. A fuvola korai változata már 6000 évvel ezelőtt létezett Kínában és Egyiptomban is. Európában csak a 12. század környékén terjedt el. Ekkor még egyetlen fadarabból készítették, aminek az volt a nagy hátránya, hogy utólag nem volt lehetőség a hangolásra. A ma ismert fuvolát a 19. században Theobald Bohm tökéletesítette, aki akkor fémből készítette el és billentyűkkel is ellátta azt. A hangszer azóta a szimfonikus zenekarok elengedhetetlen eleme. Ha azt hinnénk, azóta senki sem próbálta tökéletesíteni a fuvola hangoló dugóját, nos, ez nem igaz. Az elmúlt 40 évben több szabadalmi bejelentés született, készültek angol, francia, amerikai és japán tervek is, azonban egyiket se ismerte meg a világ, mivel nem kerültek gyártásra, mert nem voltak működőképesek. Ez pedig már a pécsi Kodály Központ, ahol a fuvola művészek már az új magyar találmánnyal zenélnek. Még mielőtt elárulják számukra, mi a különbség, nézzük meg közelebbről a hangszert. Laikus szemmel nem sok különbség látszik, és mint kiderült, a belsejében van a titok. Lakat Zoltán 31 évig játszott a pécsi szimfonikus zenekarban, majd a Pannon filmharmonikusokban, így nem is csoda, hogy ő volt az egyik ötletgazda. A szakmai pályafutásom alatt én gyakran gondolkoztam azon, hogyan lehetne jobbá tenni a fuvola konstrukcióját, hogy könnyebben tudjunk vele játszani, kevesebb energiabefektetéssel, és szebben tudjunk vele játszani. Ez volt az első gondolatom, illetve arra jutottam a végkövetkeztetésként, hogy a hangoló dugót kell megváltoztatni ahhoz, hogy lényegesen tudjunk javítani a fuvola hangzásán. Ahogy megtudtuk, a hangszín kialakításáért a hangoló dugó anyaga, míg a hangerőért az anyag minősége, tömege, illetve a felülete is felelős. Ez a gyári fuvolából kiszerelt, gyárilag beépített egyenes felületű hagyományos hangolódugó, parafa a külső része. Mi ezt teljesen megváltoztattuk, ilyen kupos hudatú a belső része, és elhagytuk a parafát. Van, ami alpakkából, bronzból, cirkóniumból, sőt aranyból is készül. Kíváncsiak voltunk, mi a különbség. Puha rezgéseket tudnak leadni, tehát puha anyagból vannak, nagyon jó rezgéseket adnak le, és nagyon szépen szólnak ebből a hangok. Nem véletlen, hogy a mesterfuvolákat aranyból készítik. Gyönyörűen szólnak, de hát nagyon horribilis árok miatt nem érhető el hétköznapi ember számára. Ezért is jelentenek megoldást ezek a dugók, ugyanis bármilyen fuvolába be tudják építeni, az élettartamuk pedig szinte örökre szól. A fejlesztőknek is komoly kihívást jelentett megtalálni a tökéleteset, ugyanis erre még semmilyen mérő szoftver nincs kifejlesztve. Oktávonként meg kell szólalnia minden 12 hangnak, van 3 oktáv, sőt még a 4. oktávban is egy pár hang, és mindegyik hangnak egyformán jól kell megszólalnia. És emiatt tartott évekig a fejlesztés, hogy minden egyes hangnak meglegyen a helye, és mindegyik rezonánsan tudja megszólalni. De Tamás és Zoltán mellett Dömösi Tamás is tesztelte a találmányt. Különböző paramétereit figyeltük, hogy fogyasztja a levegőt, melyik hangmagasság szól a legtisztábban. Ezeket jegyzeteltük és összevetettük az eredményeket. Az új alkatrész pozitív tulajdonságait nem csak a tesztelők, hanem a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem hivatalos hangelemzése is igazolja. Hallva az eddigieket, felmerült a kérdés, hogy ezt az új találmányt a profi művészeknek vagy a tanulóknak javasolják. Engem is teljesen elvarázsolt, hogy mennyivel megkönnyítik utána a felhasználását. Tehát a tanulóknak nagyon nagy élményt fog nyújtani, és sokkal könnyebben megtanulhatják fuvola használatát.
Hogy erről mi is megbizonyosodjunk, megkérdeztük az egyik tanulót is, aki egy hosszabb szünet után ezzel az új alkatrésszel folytatta zenei tanulmányait. A változást pedig szinte azonnal észrevette. Úgy érzem, hogy sokkal öblösebb a fuvolámnak a hangja, illetve az alsó regiszterek sokkal könnyebben megszólalnak, és a hangzás is sokkal szebb a fuvolának. És a dinamikával is sokkal könnyebben tudok játszani, tehát a forte, illetve a piánók között. Térjünk is vissza a riportunk elején említett fuvola művészhez. Kíváncsiak voltunk, ő hogyan választotta ki, melyik a számára megfelelő alkatrész. Igazából ki lett próbálva, hogy ehhez a hangszerhez, amit én elképzelek, új hangideált, ahhoz milyen anyagok szükségesek, hogy felerősítsék ezeket a tulajdonságokat, és így esett a választás ezekre az anyagokra. Tehát nem tudatosan választottam, hanem a fülem választotta, és így lettek ezek az anyagok beépítve. A több éves közös munkából született egyedülálló találmányt a Nemzeti Szellemi Tulajdonhivatala 2017. április 28-án elfogadta. A magyar mellett az amerikai és a japán szabadalmat is megkapták.